Sziasztok srácok, itt Ben 21. Az meg Kristam, elbasztam. Ben 21-et mondtam. Sziasztok srácok, itt Ben 22. Az a lényeg a mai videóban, hogy nem szabad arra a színre ráállni, ami oda fölülre van írva. Szóval most például zöldre nem szabad állnunk, hogyha a zöldre állsz. Ha zöldre állsz, akkor meghalsz. Az nekem nagyon jó lesz. Várjál, mert alatta voltam a Minecraft-val, amire rájöttem, hogy nagyon rossz ötlet. Tudom, mit fucking Windows módban fogok játszani. Ugye majd időnként a látszik fent a timeren. Idő múlva meg fog, bazd meg. És utána meg fog változni, bazd meg. Rákattintottam véletlenül, srácok, az egeremre. És ezért elfordultam. Na, viszont úszni szabad mielőtt, hogyha kéknek számít. Szóval majd ha kék lesz, akkor lesz itt nagyon gatya. De szerintem keressünk egy falut. Hogy kell? Nagyon hülye vagyok. Bazd meg. Mint egy kalapot csinálnál, csak fordít. Csináltam egy crafting table-be egy kalapot. Bazd meg. So beautiful. Oh no! A láva megöl mindent! Kaptam egy snapet a Dominiktól. Félek tudni. Ott egy skeleton, puff! És egy... Szóval, nagyon sok időt eltelve, sokáig izéltünk. Most már mit látjátok? Szürke a szín, amire nem szabad állnunk. Úgyhogy most mi vigyázz, pont a bányászós részén a Minecraft-ban. Kaptam egy csákot. Egyébként ez egy English learning. Dávid, találtam gyémántot. Várj. Állj meg! Kaptam végezett a videót, találtam gyémántot, ez volt a sort. Sziasztok! Sziasztok srácok, ez itt a ASMR Minecraft One Subscriber, egy feliratkozó azoknak, akik nem tudnak angolul. Minecraft Survival Tutorial Special. Annyi a lényeg, hogy nem érhetünk hozzá ahhoz a színhez, ami fölül föl van tüntetve. Így egy kicsit bányáztunk off camera, és mint látjátok, a jelenlegi szín az a... Barna! Ez az a kedvenc! Yeah. Na Legkönnyebb! induljunk el, még egy pár ilyet kiszedek belőle. Majd sajnálom, de költeni kell szedni. Na gyerekek, én Ben 22 voltam, közt végignéztek a sorozatunkat, és örülök, hogy itt voltatok.